Vígszínház visszatérő vendége a Vidor Fesztiválnak. Előadásaikat mindig nagy érdeklődés övezi. Az idén Shakespeare vígjátékát, a Lóvá tett lovagokat hozta el a társulat. A klasszikus komédiában Navarra királya és kísérete megfogadja, hogy 3 évig megvonja magától a szerelmet. Tervük azonban meghiúsul, hiszen a városba érkezik a francia királylány az udvarhölgyeivel, és ámornyila valamennyiüket eltalálja. A remek színészi alakítások mellett a nyelvben rejlő humor teszi az előadást még nagyszerűbbé. Ez a fordító Mésző Dezső, valamint a színpadi változatot készítő Závada Péter és a rendező Rudolf Péter érdeme. Volt egy csodálatos fordítás. Mésző fordítás, de hát az is elég régóta készült, és ennek legalább 50 éve. Tehát bizonyos eleméhez ahhoz is hozzányúltunk, de mindenütt meghagytuk ennek a zseniális fordításnak a költői és filozófikus elemeit. Minden, ami szerelem, az legyen emelkedett, és azok a típusú tréfák, amiket nagyon a Shakespeare korabeli színház és az ottani figurákra találódtak ki, amivel mi ma kevesebbet tudunk kezdeni, ott belenyúltunk, és ott megpróbáltuk a 21. század humorával pesdíteni a dolgot. A francia királylányt alakító Szilágyi Csenge nagyon kedveli ezt a különleges karaktert. Ez tulajdonképpen a legtitokzatosabb Shakespeare karakter, ugyanis így ilyen nem bontja ki annyira, szóval nem egyértelmű jeleket és bélyegeket tesz a homlokára, hogy ő nagyon ilyen, ez a királynő, vagy nagyon ilyen, hanem ilyen titokzatos, kicsit önbizalomhiányos, biztos, hogy nagyon okos, humorérzéke is van, néha infantilis, néha komoly, néha utálja, hogy ő egyáltalán királynő, és nem élhet szabadon. Szóval, hogy ilyen összetett eléggé, ahhoz képest, hogy egy könnyed darabról beszélgetünk. Ferdinánd Navarra királya szerepét Ember Márk az előző évad végén vette át kollégájától. A fiatal művész nevettetni és nevetni is szeret. Shakespeare alapvető hozzáállása a színházhoz, hogy mindenképpen tükröt kell mutatni a társadalomnak, és ez ugyanúgy megvan a vígjátékaiban. Szóval igen, sokszor van olyan pont, amikor az ember felismeri magát. A fesztivál versenyprogramjában fellép többek között a Szombathelyi és a Miskolci Színház, az Orlai Produkciós Iroda, a Rózsavölgyi Szalon és a Játékszín. A Benedek Miklós vezette zsűri szombaton hoz majd döntést a díjakról.